Jó, hát köszöntök mindenkit. A mai tanulás, ami az anyukám emlékére valakit Binevre anyukának hívtak, Héber Eszter Bát Miriamre Izrael, és 45-ben született márciusban, igen nehéz körülmények között. Többit ismerjük. Én a Tóra utolsó mondatával szeretném foglalkozni egy picit, hogy milyen módon, miket tanulnak ki az utolsó mondatából a Tórának, hiszen az Zot HaBaraka lesz felolvasva a Tórából majd Szimhát Tórakor. Tehát most, ha holnap reggel olvasásakor ezt olvasnánk ennek az elejét. Utolsó mondat így hangzik, akkor Mózes, hogy nem kell többen proféta, mint Mózes, igen, aki látta, hogy Kol Hayat Hazaká, az erős kezet, ugye Kol HaMorah HaGadol, a nagy félmetességet, Ásser Asszámos, semmit csinált Mózes, Leénél, Kol Izrael, minden ember a szeme láttára. Ez az utolsó mondata a Tórának, és a bölcsek észrevették, hogy az utolsó három szó, Lamed, Kaf és a Jod betű, ez egy ismert három betű a zsidó hagyományból, ami gyakorlatilag a ma élő zsidóság, illetve a zsidó történelmnek a nagy részében élő zsidóság három csoportját mutatja. K a kohaniták, L a leviták, J pedig az Izrael. Hát azt kell mondani, hogy gyakorlatilag az egész zsidó nép, a mai zsidó népnek is szól, tehát nem egy régi világról, szóval akkor minden zsidó ember próbál egybefoglalni ez a mondat, hogy mindannyiunknak látnunk kell mindazt, amit Mózes tett, és tudom, hogy ez egy szimbolikus kép, hiszen amikor Mózes élt, és egészen az első szentély koráig, még 12 törzs volt, tehát nem csak a leviták és Izrael, tehát ugye ma gyakorlatilag két törzs él, a Lévi és a Júda törzsé, illetve Benjamin szétszórva, meg ugye Indiában, meg vannak ilyen töredékek, de nagyon szép a szimbolika, amit akartak mondani a rabbik ezzel a szép mondással, hogy gyakorlatilag egész zsidó nép, egész zsidó történelemben számunkra Mózes egy olyan példakép, akit követnünk kell, hiszen a elődeinek a tettei azok mindig előttünk példaképként legyenek, és most nem akarok utalni a szüleinkre, vagy anyukámra, aki nem volt egy Talmud Hóhem értelemszerűen, de mégis az emberi tettekben példa és csoda volt számomra, tehát amit őtől láttam, az ő erős keze, vagy az ő nagysága, az ő tette, ez mind számomra példaképként. Tovább menve, a rabbik azt is kiemelik, hogy a Tóra utolsó betű a Lamed betű, és a Lamed egy olyan betű, hogy látjuk itt a sorban is, amelyik fölfelé kilóg. Nincs ilyen betű, amik fölfelé kilógna a betűből. A Izrael utolsó a Lamed betű. Hát erre is találtak egy szép kis romantikus magyarázatot, hogy a Lamed, amelyik ugye az utolsó betűként kiemelkedik az összes betű közül, arra utal, hogy aki tanulja a Tórát, és befejezi a Tórát, valamilyen módon kiemelkedik, és a micvák tartásával a sima vonal fölé tud kerülni, és ez egy nagy dolog, hogy te valaki fölemelkedik, és egyébként a fölemelkedés a héber nyelvben nem egy ilyen negatív dolog, hiszen maga Ábrahámnak a neve is Ávráma, fölemelkedéseknek a atya, tehát hisszük azt, és hogy a Tóra maga, a Tóra szellemiség az embert erkölcsileg, etikailag, intelligenciában fel tudja emelni, hiszen mindaz a bölcsesség, mindaz isteni gondolatot, ami benne van a Tórában, ezt megtanuljuk, megértjük, fölfogjuk, gondolkodunk rajta, ez kiemel bennünket mindenképpen a sorból, tehát picit lametként ki tudunk lógni, ami nem egy érdem, hiszen ez lenne normális, hogy mindannyian erre vágyjunk, de
utal arra, hogy a utolsó betű a tórának a kilógó betű, tehát a tóra maga, a tóra befejezése egy fölemelkedés jelent. És végül ugye egy klasszikus mondat, vagy utolsó előttiként, hogy a tóra utolsó szava Iszrael, ugye előbb láttuk, így Izrael, és a tóra első szava a Brésit, tehát hogyha a kettő betűt itt összeolvassuk, nem tudok kijelölni, de higgyétek el nekem, a Lamedet, illetve a Bétet, azt jelenti lév, tehát a tórát így egybe forgatnánk ilyen nagy tekercsként, de akkor a tóra utolsó betűjét, összeolvasva az első betűnek a lév, a szív szó jön ki. Ez egy nagyon klasszikus magyarázat, rengeteg dolgot lehet rá mondani, de inkább az, hogy maga a tórának a megértés az nem füllel, meg szájjal, meg aggyal történik, tehát, hanem szívvel történik, tehát ez egy érzelmi kötődés. Tehát ne legyünk olyan szamarak, amelyik viszik a terhüket magukkal, tehát viszek egy tórát magammal, tehát van egy tórám, hanem ezt át kell élni. Nem véletlenül a rabbik, amikor a szentét lerombolták, és elkezdtek a zsidók imádkozni a szentély felé fordulva, vagy már a diaszporában is, elnevezték a imádkozást Avoda Sheba lévnek, azt jelenti a szívben végzett Isten szolgálat. Gyakorlatilag a szívben való átgondolás, ami egy szimbólum persze, ez lett mindennek az alapja, tehát maga a tóra is azt jelenti, hogy a tórát azt kimondjuk azt, hogy nászszíven is, már meccsegig is meghallgatjuk, de mégis az átgondolása az egy alapvetésé válik. Tehát a tóra és a szívnek a kapcsolása egy teljesen egyértelmű dolog, tehát pontosan tudjuk, hogy bármiféle szeretet, hogy István is mondta tegnap egyébként a tóra szeretetével kapcsolatban, hogy igen furcsa, hiszen a zsidók a tórával táncolnak Szimchát tórakor, ha megpuszíják, mint egy szerelmeset, ha leesik a földre, meggyászolják, és valaki sivét is jön a tóra földre esik. Tehát olyan kötődés van, amit tényleg egy ilyen teljesen personális kötődés van a tórával, ez nagyon fontos dolog, és a lév, a tórának a befejezése, a kezdete ezt mutatja. És végül, a tórát befejezzük majd Szimchát tórákkor, ugye kétfajta verzió van, vagy azt mondjuk hazák, erősödj, vagy erősödj, vagy pedig hazák, benit hazék, erősítsük egymást. Ez a két mondat van, vagy fölkiáltás van. Hogy miért mondják, ez érdekes dolog, hogy a tóra erőt ad, meg életfája, de van egy nagyon bájos magyarázat erre, miszerint a hazáknak a számértéke, a kuf, a kuffa 100, a záina a 7, és a het a 8, a 115, és a hazák, az 345, mert egy lépés, hogy mi az a 345, mondom, mindenki kitalálta rögtön, hogy 345, azt nem írtam le, leírtam, ott van, Mózes 345, tehát Hé 5, Sin 300, Mem az 40, 340, tehát azt, hogy hazák, csak a Mózest hívjuk oda, ezzel, hogy a Mózes legyen velünk, amikor egy tórai részt befejezünk, és az, hogy a kötődés Mózeshez, Mózes szellemiségéhez, vagy pont Mózesnek a alázatához, hitéhez, Isten kereséséhez, vagy akár megbánásaihoz, ez mind-mind teljesen emberivé teszi őt. Tehát, és amikor a szüleinkre emlékezünk, ugyanezt érezzük, hogy vannak hibái minden szülőnek, tudjuk pontosan, a türelmetlenségtől kezdve bármi hibájuk lehet, de mégis mindegyik szülő egy Mózes számunkra, akitől kaptunk valamit, aki odahozta hozzánk a valóságot, legyen az Isten, vagy szeretet, vagy az első étel, vagy az első érintés. Tehát én azt kívánom mindenkinek, hogy a Tórához azzal a szeretettel forduljon,
vagy fordul akár szüleihez is. Ez nehéz így megmondani, nehéz így kimondani, de a zsidó hagyomány szerint a édesapa, vagy édesanyja, meg a Jóisten az így egy szinten mozognak a szeretetükben, tehát mind a háromtól kapunk valamit az életünkben, és ugye még van egy pár nap ebből az egész megtérési időszakból, tehát az a hagyomány, hogy Hosán Rabbáig meg lehet térni, mert a Szukot főünnep utolsó napja. Én mindenkinek kívánok egy nagyon-nagyon boldog évet, és az emlékek, amik bennünk élnek a szüleinkről, azok legyenek áldása számunkra, minden emlékező pillanat egy csoda legyen számunkra, és Jóisten adjon nekünk mindannyiunknak ehhez erőt, és egészségre ezt meg tudjuk tenni, és mi még tovább tudjuk mesélni a gyerekeinknek, a szeretteinknek, és mindenki, aki fontos nekünk, ezt a kötődési élményt, ezt a csodát, amivel az ember, a másik ember, a szerettél, a szüléhez tud kötődni. Hát ezt anyukám emlékére mondtam el.